buszután is sokat szoktam futni. Végülis nem a félmaratont kell lefutnom. A nő egy napra igazán nő lehet. Jó magam, hát gyakorlatilag elmebeteg módon tudok rajongani a magas sarkú cipőt viselő nőkért. Két kedvenc dolog van, amit imádok, a futást és a magas sarkú. Nagyon rossz futó vagyok, másrészt nagyon rossz magas sarkúban járó vagyok, és ez a kettő együtt szerintem igazából az utolsó helyhez fog vezetni, az az érzésem. 100 métert valljuk, mi nők le tudunk futni bármilyen körülmények között. Nagyon kocogtam, tehát nem lehet mondani, hogy ez egy gyors tempó volt tőlem. Glamour Stiletto Run 2009 a Deichmann jóvoltából 1 millió forintot ért a futása a 24-es rajtszámú Endlane Viktóriának! Szeretlek benneteket, magas sarkú nők!